Lobby. Nem csak a baloldal politikusait, hanem a megmondó embereit is külföldről finanszírozzák, így Gulyás Mártont is. Közeleg a tél, tegyenek az ablakra szőnyeget, gyújtsanak gázégőt, vagy költözzenek lakókocsiba. Ezt javasolják a svédeknek az áramszünet esetére. És aggályok, ha kilép a lokális térből az orosz-ukrán fegyveres konfliktus, könnyen világháború robbanhat ki, jelentette ki Lomnici Zoltán. Köszöntöm Önöket, ez a Hír TV híradó délben. Jó napot kívánok! A baloldali politikusok mellett megmondó embereiket is külföldről finanszírozzák, írja a Mandiner. A lap szerint Gulyás Márton egykori politikai aktivista, jelenlegi műsorvezető, adománygyűjtő lobby tevékenysége meglehetősen sikeres. Amíg a közös ország alapítvány pénzelte Gulyás Márton korábbi csatornáját, addig odaérkeztek a külföldi pénzek, ahogy viszont egy másik alapítvány kezdte el finanszírozni a 2020-ban útjára induló partizánt, ott jelentek meg a külföldi donorok. A lap szerint a napokban megjelent Telex interjúban Gulyás Márton finanszírozási csatornaként két olyan alapítványra utalhatott, melyek kötődnek Soros György nevéhez. Karácsony Gergely mozgalmát is támogathatta az az Action for Democracy, amely több 100 millió forinttal pénzelte Márki-Zay Péter mozgalmát, írja a kontra.hu. Eközben pedig csalás és pénzmosás gyanújával indulhat nyomozás a bukott miniszterelnök jelölt amerikai pénzjel miatt. Az állami számvevőszék már vizsgálja, hogy jutott-e a Mindenki Magyarország a mozgalom által gyűjtött külföldi támogatásból a pártokhoz. Korányi Dávid, mi a kapcsolata? Nagyon jó. Találkoztak személyesen? Többször is. Többször is találkozott Márki-Zay Péter az Action for Democracy vezetőjével, Korányi Dáviddal. Többek között ők pénzelték a bukott miniszterelnök jelölt mozgalmát. Márki-Zay Péter nemrégiben beismerte, hogy még a választásuk után is 100 milliós nagyságrendben érkezett hozzájuk a külföldi pénz. Még június közepén is érkezett több 100 millió forintos támogatás az Egyesült Államokból. Több 100 millió több forint? 100 milliós adomány, ennek a segítségével tudtuk kifizetni a kampány utolsó számára. Ez egy donortól? Ez egy tételbe érkezett, sok donortól sok adomány, amit azonban egy alapítvány gyűjtött össze. Csak hogy a törvények szerint szigorúan tilos külföldről érkező pénzekből pártokat támogatni. A bukott politikus tagadja, hogy szövetségeseihez is jutott a forrásból. Volt egy MMM-es számla, ami a központi kampánynak a működtetését szolgálta. Természetesen ebből voltak jelöltek, akiket támogattunk, voltak kiadványok, amiket támogattunk. Azonban még májusban pont azt állította Márki-Zay, hogy a Mindenki Magyarország a mozgalom számlájára érkező pénzből támogatták a kampányt. Ifjabb Lomnici Zoltán, a Századvég Alapítvány jogi szakértője a Karcefemen arról beszélt korábban, hogy az állami számvevőszék már vizsgálja az ügyet. Az alkotmányjogász úgy vélekedett, szinte lehetetlen szétválasztani a baloldali pártokat és az általuk támogatott Márki-Zay Péter mögött álló egyesületet. A Magyar Nemzet mindeközben már arról cikkezik, hogy nem Márki-Zay Péter volt az egyetlen baloldali politikus, akinek a mozgalma tiltott pénzekkel került összefüggésbe. A lap úgy tudja, Karácsony Gergely például több mint 500 millió forintot költött az előválasztás során, de az összeg forrását a mai napig rejtély övezi. Nem gondolok semmit, nincs sem az alapítványhoz, sem az egyesülethez nincs közöm. Korábban a főpolgármester is tagadta, hogy lenne bármilyen köze az Action for Democracyhoz. A kontra azonban kiszúrta, hogy a főpolgármester mozgalma is felbukkant a szervezet támogatotti listáján. A Fidesz kommunikációs igazgatója is reagált. Hollik István azt kérdezi, vajon mit kértek a baloldaltól a külföldi támogatóik? Mi volt az áruk? Ezek után gondolja még bárki is, hogy a baloldal a magyar emberek érdekeit szolgálja, írt a közösségi oldalán. Jelentős összegeket nyelt el Gyöngyösi Márton lakástámogatása legalábbis a Magyar Nemzet szerint. Több parlamenti ciklusban is igényelt lakhatási támogatást a politikus, noha mindössze 17 kilométerre él az épülettől. Az országgyűlés sajtóirodájának közlése szerint Gyöngyösi Márton 2014. január és áprilisa között havonta mintegy 200 ezer forint lakhatási támogatásban részesült, míg 2018. novemberétől 2019. június végig ez az összeg havonta már 286 ezer forint volt. Az Origo.hu már 2014-ben megkérdezte Gyöngyösit, miért tartott igényt a támogatásra. A politikus akkor úgy reagált, meglepődött, hogy ő is a lakásigénylők között van. Ennek ellenére 2018-ban mégis újraélt a támogatás lehetőségével.
Két volt jobbikoson múlhattak a szavazatok a budavári önkormányzatnál, mint ismert elsőprő sikert aratott a fideszes jelölt Fazekas Csilla Budavárban, aki győzelmével megfosztotta a baloldalt a többségtől. Varga Dániel független képviselő elmondta, ügyek mentén politizálnak, a kerület polgármesterével pedig rossz a kapcsolatuk, mert szerinte alig történik valami az önkormányzatnál. Vénaszályi Márta most a választás után telefonon kért tőlük találkozót. Elsőprő sikert aratott a Fidesz-KDNP jelöltje Budaváron. A szavazatok több mint 50%-át szerezte meg a hétvégi időközi önkormányzati választáson. Azt hiszem, hogy ez egy egyértelmű üzenet. Budapesten van keresni valója a jobb oldalnak. Hangsúlyozta a győztes Fazekas Csilla, aki győzelmével megfosztotta az önkormányzatban a baloldal többségétől. Az áprilisi választások óta ez a hetedik választási veresége a baloldalnak a fővárosban. Ez 37%-os részvétel volt. A nyári időközi választások után ennek óriási tétje volt, ami következményekkel járt, hangsúlyozta a Napi Aktuálisban Böröcz László. A Fidesz országgyűlési képviselője kiemelte, a totális ellenzéki mozgósítás ellenére sem sikerült győznie a baloldali aspiránsnak. Két volt jobbikos önkormányzati képviselő viszont nem állt be a kampányba. Varga Dániel az Indexnek azt mondta, a kampány valójában a nagypártok csatározása volt, és az országos politika lecsorgott a kerületbe. Két volt jobbikos független, jelenleg független képviselő. Az utóbbi hónapokban nyilván több olyan ponton már együtt tudtunk dolgozni, szavazni velük, amely azért nyilván hosszú távra következtethető, hogy ha ez így marad, akkor valóban a polgármester asszonynak, illetve a baloldalnak nem lesz meg a szükséges többsége. A baloldali vezetés semmilyen konkrét eredményt nem tud felmutatni, emelte ki a képviselő. Szerinte teljesen világos, hogy folyamatos feszültség van az önkormányzatnál. Ez bizonyítja az is, hogy a harmadik jegyzőt fogyasztották el. Víziváros önkormányzati képviselője Varga Dániel az Indexnek adott interjújában szintén konfliktusos kérdésnek nevezte, hogy Vénaszályi Márta az első kerületi képviselőtestület bevonása nélkül szavazta meg a Horn Gyula sétány elnevezését a fővárosi közgyűlésben. A lapnak elmondta, az elmúlt években nem nagyon beszéltek a polgármesterrel, de a választás után felhívta őket, hogy találkozzanak. Szerinte nem történt sok minden Vénaszályi vezetése alatt. Én eddig is a kerületért dolgoztam, ezután is a kerületért fogok dolgozni, és együtt fogok működni minden olyan képviselővel, aki szintén így gondolja a képviselői esküje alapján. Minket a választópolgárok 2019 őszén 5 évre választottak, én akkor azt vállaltam, hogy 5 évig felelősségteljesen vezetni fogom ezt a kerületet. Erre szerződtünk, ezt fogjuk csinálni ezután is. Reagált híradónknak a polgármester azután, hogy a fideszes Fürjes Balázs azt írta bejegyzésében, ha Karácsonyék valóban demokraták, akkor Vénaszályi Mártának le kellene mondania, sőt bizalmi szavazást kell kérnie a választóktól, utat mutatva a demokratikus akaratnyilvánításnak. Várhatóan szeptember 27-én dől el, hogy a nehéz sorsú önkormányzatok kapnak a támogatást a magas energiaára kompenzálására az államtól, és ha igen, akkor hogyan és mekkora összeget? Jelentette ki a Magyar Nemzetnek a Települési Önkormányzatok Országos Szövetségének elnöke. Schmidt Jenő a maga részéről úgy gondolja, hogy a legnehezebb pénzügyi helyzetben levő önkormányzatok, amelyek nem rendelkeznek komolyabb adóbevétellel, mindenképpen szükségük van állami segítségre. Orbán Viktor földgázt és kőolajat szerzett, 6 hónapon belül az utca hőse lesz Magyarországon. Ezt a horvátországi Haza mozgalom alelnöke nyilatkozta a Zsutárni Liszt nevű lapnak. Az ukrajnai háborúval kapcsolatosan Mario Radic leszögezte, ugyan lehet vitázni arról, hogy hogyan politizál a magyar miniszterelnök, de ahogy fogalmazott, az ember a sajátjaiért küzd. Radic kritizálta az uniós szankciós politikát is, kijelentette, hogy az európai gazdaság térdre rogyott. A jelenlegi uniós megoldások egyáltalán nem fognak rajtunk segíteni. A magyarhoz hasonló ársapkát vezet be Csehország novembertől a lakossági áram- és gázfogyasztásra, jelentette be a cseh kormányfő. A rendelet értelmében az áramot kilovattóránként 6 cseh koronában, körülbelül 96 forintban, a gázt köbméterét pedig 3 koronában, azaz 48 forintban határozzák meg. Petrő Fiala szerdán jelenti be hivatalosan a lakosság terheinek könnyítésére szolgáló árplafont. Csehország jelenlegi földgázellátása stabil, az esetleges orosz gázszállítások akadozására pedig szénerőműveik üzemben tartásával készülnek.
Míg Európa nagy része leginkább a gáz hiánya miatt aggódik a fűtési szezon előtt, addig a svédeknek az áramellátás okoz gondot. A skandináv országban egyre gyakoribbak az áramkimaradások, mely a vállalkozások és a lakosság fűtését is nagyban befolyásolja. Svédországból Bognyár Zoltán tudósított. Svédországot nem csak a brutálisan elszabadult áram árak, hanem az áram ellátás problémái is sújtják. Ez utóbbi nem az ukrajnai háborúval kezdődött, hanem már korábban, tavaly is voltak áramkimaradások Stockholmban, illetve Göteborgban, köszönhetően a baloldali kormányzat elhibázott energiapolitikájának. A radikális zöldek nyomására két atomerőművet is bezártak, kettő tervezését pedig megszüntették. Ráadásul most két működő atomreaktorban is karbantartás zajlik, az egyikben pedig megsérült a karbantartás során egy fontos alkatrész, így először novemberig, majd a mai bejelentés szerint egészen január 31-éig kitolták az üzemszünetet. Svédország energia áram importra szorul, ami most az egész uniót sújtó válság hatására akadályokba, nehézségekbe ütközik. Ez érzékenyen érinti az ipar mellett természetesen a lakosságot is. Az emberek egy jó része árammal fűt, így az áramkimaradás esetén, főleg a kemény svéd telek során nehézségek léphetnek föl. A katasztrófavédelem rendelkezik egyébként krízis esetén bevezetendő tervel, például azt, hogy hogyan korlátoznák az áramellátást, felváltva különféle régiókban, úgyhogy közben biztosítják a legalapvetőbb társadalmi funkciók, mint például a kórházak működését. A katasztrófavédelem videót is közzétett, amiben arról tájékoztatja a lakosságot, hogy mit lehet, mit kell tenni akkor, hogyha megszűnne a fűtés az otthonokban. Azt javasolják, hogy gyűjjön össze a család egy helyiségben, az ablakokra helyezzen pokrócot, gyújtson gyertyát, mécsest, gázégőt, így biztosítsa azt, hogy a hőmérséklet elviselhető legyen. Arról is beszélnek, hogy azon családok, amelyek rendelkeznek lakókocsival, lakóautóval, azoknak az a legjobb, hogyha ideiglenesen átköltöznek ezekbe a járművekbe, mert ott könnyebben biztosítható a minimális meleg fenntartása. Ha kilép a lokális térből az orosz-ukrán fegyveres konfliktus, könnyen világháború robbanhat ki a kelet és a nyugat között, közölte Lomnici Zoltán. A századvégi jogi elemzője úgy fogalmazott, amennyiben a NATO is belép a háborúba, az nem egy újabb katonai lépést jelentene, hanem a sakkfigurák tábláról való lesöprését. A Gazprom bevételét, hogyha nézzük, az orosz gazdaságot, hogyha nézzük, ha az orosz emberek stressztűrő képességét, hogyha nézzük, ilyen szempontból Oroszország sokkal jobb helyzetben áll, mint azt korábban a nyugatiak prognosztizálták. De ha a lokális térből kilép ez a háború, akkor nagyon könnyen világháborúvá szélesedhet, ezt politikusok, szakértők is korábban már hangsúlyozták, és a NATO belépése lehet az a fordulópont, amikor, ha tetszik, úgy fogalmaznék, hogy nem újabb sakklépésként lehetne azt értékelni, hanem úgy, hogy lesöprik a sakktábláról a figurákat. Tehát ebből a szempontból nagyon óvatosan kell, azt gondolom, mind a két félnek, de elsősorban most az orosz félnek eljárnia, és a hátrahagyott hadászati eszközök, azok nem feltétlenül azt mutatják, hogy ugyanaz a meggyőződés, hadd fogalmazzak így, megvan a hadvezetésben, mint ami volt a háború elején. Tehát jelenleg azt láthatjuk, hogy a szankciók azok nem működnek semmilyen formában, tehát az orosz gazdaságot nem sikerült tényre kényszeríteni, ehhez képest Európa különösen a téli időszakban rendkívül súlyos helyzetbe fog kerülni. Diplomáciai fronton pedig nyilván az oroszok mozgásterét behatárolja az a sikerpropagandának is nevezhető nyilatkozatsorozat, amelyet az ukrán vezetéstől lehet hallani. Nagy erőkkel dolgozik a Nemzeti Atomenergia Ügynökség Ukrajnában, hogy ismét biztonságos legyen a leállított zaporizsiai erőmű. Moszkva és Kijev is egyeztet a szakemberekkel, azonban a környék lefegyverezéséről továbbra sem tudnak megállapodni. Kijev hatalomátvételt követel az atomerőműnél.
Hosszas viták és harcok után az Enerhoatom, a zaporizsiai atomerőmű üzemeltetője bejelentette, hogy biztonsági okokból lekapcsolták az energiahálózatról a létesítményt. A Nemzetközi Atomenergia Ügynökség szakemberei azonban folytatták a munkát az erőműben. Sikerült helyreállítani az erőmű második tartalék áramvezetékét, így az egyik vezetéket tartalékolni tudják, a másikon keresztül pedig biztosítható a reaktor hűtéséhez és az alapvető biztonsági funkciókhoz szükséges külső áramellátás. A létesítmény ugyanakkor a háztartások és a gyárak számára már nem ad áramot. Az ügynökség főigazgatója hangsúlyozta, a technikai problémákon dolgoznak, de a létesítmény továbbra sincs biztonságban. Az erőmű elleni támadások alapfelek továbbra is egymást vádolják, azonban mindketten tartják a kapcsolatot a nemzetközi ügynökséggel. Van néhány dolog, amiben meg kell állapodni. Amit látok én is, a diplomáciai óvatosság és a professzionalizmus körültekintést igényel. De azt is látom, hogy mindkét fél foglalkozik velünk, és rengeteg kérdést tesznek fel, közölte az ügynökség főigazgatója. Rafael Grossinak és csapatának célja, hogy egy nukleáris biztonsági és védelmi övezetet alakítsanak ki, azaz demilitarizálják az erőmű környékét. Az ügynökség elmondása szerint erre mindkét fél hajlik. Azonban Kijev feltételeket szabott. Azt követelik, hogy az oroszok hagyják el a létesítményt, hagyjanak fel az erőmű elleni támadásokkal, és az erőmű ismét kerüljön ukrán ellenőrzés alá. Ezeket a követeléseket azonban Moszkva határozottan visszautasítja. Szerintük pont, hogy az ukrán provokációktól kell megvédeniük a létesítményt, és az ágyúzásokért Ukrajnát okolják. A harcok az úgynevezett harmadik fázisához értek, az ukránok sikeres ellentámadásokat hajtanak végre a kijevi vezetés szerint. Georg Spötle ugyanakkor arra hívta fel a figyelmet, csak akkor beszélhetünk harmadik szakaszról, ha kitart az ukránok lendülete, és az oroszoktól visszafoglalt térségeket meg is tudják tartani az ukrán kormányerők. A frontok azok annyira nem mozogtak, tehát hogyha megnézzük ugye az ukrán előretörés, volt egy front szakaszon, az viszont több faktornak köszönhető. Az egyik az, hogy az oroszok azt hitték, hogy az ukránok Hersonnál délen fognak támadni. Átcsoportosítottak harcedzett, nagyon jó képzett katonákat és eszközöket. Tehát tüzérséget, páncélozott járműveket, egyéb felszerelést, és ez hiba volt. Kitöltötték ugyan új csapatokkal, tehát úgymond friss hússal ezt a front szakasztal az ukránok áttörtek, ezek viszont fiatal katonák, akiknek nem volt harci tapasztalatuk, tehát úgymond a bevetési értékük az szinte zéró volt, ez egy ilyen szakzsargonban mondva, tehát nem tudtak megfelelőképpen reagálni az ukrán ellentámadásra. Ami még egy fontos faktor, az Egyesült Államok. Ugye nem csak fegyverekkel, mondjuk a HIMARS-szal vagy a M777-es tarackokkal segítik Ukrajnát, hanem nagyon fontos hírszerzési információkkal. Legyenek ezek élőerősek, legyenek ezek például kémdrónokról, illetve kémműholdakról nyert felvételek, amelyek ugye nagyon precízen meg tudják mutatni, hogy milyen orosz csapatmozgások vannak. Tehát aki megnézi ezeket a felvételeket, azért egy csomó publikus fent a neten, régebbi műhold felvételek, lehet látni, hogy milyen jármű művek állnak ott, csapatszállítók, harckocsik, tehergépjárművek, és értelemszerűen, tehát a hírszerzés azt tudja, hogyha ezek elmozdulnak, körülbelül mennyi katona és milyen eszközök hagyják el a frontot, és nyilvánvalóan továbbadták az ukránoknak ezt az információt. Ezt ugye a CIA nagyban cáfolja, holott már lejött a New York Times-ról is erről egy cikk. Ugye nagyon sok információt nem tudtak, mert hát honnan tudtak volna, hát a hírszerzésről beszélünk, de viszont egyértelmű az, hogy már jó ideje segítik ilyen információkkal az ukránokat, és ugye amikor intelligens fegyvereket vetnek be ukrán oldalról, amíg GPS bázisra alapult, tehát GPS koordináták alapján találja meg és semmisíti meg a célt, akkor nyilvánvalóan műhold felvételek azok az alfája és omegája egy ilyen hadműveletnek. Tehát ezek a faktorok vezettek most egy bizonyos ukrán sikerhez, de például a francia TV nagyon dramatikus felvételeket közölt, lehetett látni, hogy rengeteg ukrán katonát szállítanak el, szegényeket body bagben, tehát halottaságban, és rengeteg sebesültet vittek a kórházakban, nem csak mentőkkel, hanem civil járműveken is, és fel is vetette ugye a francia riporter, hogy érdemese volt egyáltalán ezt az offenzívát végrehajtani, úgy satszolják, hogy körülbelül 4000 ukrán katona vesztette az életét, és nagyon sokan több ezren megsebesültek. Tehát ez a fácit igazából, tehát egy emberi tragédia az továbbra is egy faktor, az továbbra is lejátszódik napi szinten. Meglátjuk ugye a következő napokban, hogy milyen lesz az orosz válasz. Azt ugye láttuk, hogy például kaliber típusú cirkáló rakétákkal infrastruktúrát semmisítettek meg, rengeteg helységben, településen nem volt áram, nem volt víz.
nyilvánvaló egy kicsit durvább lesz a következő szakasz a háborúnak. Két év után újra összecsapott Örményország és Azerbajdzsán az éjszaka során, számolt be a Guardian. A lap információi szerint a konfliktusban többen is meghaltak. Azerbajdzsán elismerte, hogy az éjszakai harcokban vereséget szenvedtek. Örményország pedig közölte, hogy az összecsapások folytatódni fognak. A jereváni kormány megállapodást akar kötni Oroszországgal és csatlakozni a kollektív biztonsági szerződés szervezetéhez is. Az örmény miniszterelnök az orosz és a francia elnökkel, valamint az amerikai külügyminiszterrel is egyeztet. Magyarország számára kiemelt fontosságú a Nyugat-Balkán biztonsága, ehhez a KFOR misszióban résztvevő magyar katonák is jelentősen hozzájárulnak, jelentette ki a honvédelmi miniszter Koszovóban. Szalai Bobronicki Kristóf a magyar vezetésű koszovói NATO művelet központjában tett látogatásakor kiemelte, a magyar honvédség a misszióban végzett munkájával nem csak a nyugat-balkáni biztonság iránti elkötelezettségéről, de a szövetségesi szerepvállalásról és szakmai felkészültségről is bizonyságot tett. A mai nap a koszovói KFOR kontingens látogattam meg, és alkalmam volt a katonákkal egy rövid állománygyűlés keretében néhány gondolatot kicserélni. Elmondtam nekik, hogy a magyar kormány, és én személyesen is milyen nagyon értékelem azt, amit a magyar nemzeti érdek szempontjából itt, Koszovóban, ezen a félig műveleti területnek számító helyen elvégeznek. Egy nappal a köztársasági elnökasszony látogatása előtt már ide érkeztem, mert nagyon fontosnak tartottam azt, hogy a katonákkal személyesen tudjak találkozni, megismerjem az életüket, megismerjem a kérdéseiket, a kihívásokat, amikkel nap mint nap találkoznak, és hogy megértsem azt a helyzetet, ami itt kialakult. A békéhez erő kell, és ezek a katonák itt békefenntartást végeznek, ők az előrefutott bástyái a magyar honvédségnek. Ők már megtestesítik azt a készenlétet, amit a magyar honvédségben is bevezetünk, és elvárunk a katonáktól. Sok sikert kívántam a munkájukhoz, és Isten óvja őket. 20%-os uniós támogatás csökkentést fontolgat az Európai Bizottság Magyarország számára. Erről ír a Politico uniós hírportál, brüsszeli forrásokra hivatkozva. Strasbourgban van tudósítónk, Zöldhegyi Katalin. Szia Kati, milyen részleteket lehet tudni a kiszivárogtatott tervezetről? Szervusz, jó napot kívánok! Johannes Hahn költségvetésért felelős uniós biztos terjesztett elő egy javaslatot a nem sokára ülésező biztosok kollégiumának. Ez szerint a magyar kormány nem tudja, vagy nem hajlandó a közbeszerzési összeférhetetlenségi jogszabályokat sértő döntéseket megakadályozni, így megfelelően kezelni a korrupciós kockázatokat. Ugyanakkor a Reuters arról ír, hogy az Európai Bizottság még több intézkedést, illetve a korrupció ellenes biztosítékok megerősítését várja el a magyar kormánytól a források felszabadítása érdekében. Itt arról szólnak a hírek, hogy az Európai Bizottság szeptember 21-én jövő szerdán dönt arról, hogy meghosszabbítja Magyarország ügyében a jogállamisági feltételességi eljárást. Előzetes hírek szerint igen, meghosszabbítja, ezzel pedig a folyamat átlép egy szankciós szakaszba. Viszont, hogyha Magyarország teljesíti a vállalt 17, a bizottság szerint 17 vállalását, akkor nem lesznek pénzügyi szankciók, és az év végéig lezárulhat majd az eljárás. Itt Strasbourgban az Európai Parlament plenáris ülésén az ügyvezető alelnök Vadis Dombrovskis azt mondta, hogy Magyarországnak az év végéig kell teljesíteni a vállalásait, különben, ahogy fogalmaz, a Magyarországnak járó a koronavírus utáni helyreállítási alapból járó 7,2 eurós forrás nem áll majd rendelkezésre. Zöldhegyi Katalinnak köszönjük szépen a részletes beszámolót. Ahogy élő kisképünkön láthatják, felravatalozták második Erzsébet királynőt Edinburgh-ban. Mindjárt jövünk a részletekkel, de mutatjuk, hogy még miről fog szólni a híradó. Esély az életre. Hazánkban már csak akkor engedélyezik az abortusz, ha az anya meghallgatja a magzat szívhangját. Mérlegelve, jobboldalinak, mérsékeltnek és liberálisnak vallják magukat az első szavazók.
Felravatalozták második Erzsébet királynőt Edinburgh-ban. Ezrek fogadták a 96 éves korában elhunyt uralkodót szállító gyászmenetet, amelyhez csatlakozott Erzsébet mind a négy gyermeke, köztük harmadik Károly király is, aki korábban Londonban megtartotta első királyi beszédét a képviselőknek és a lordok háza tagjainak. Éjjenző tömeg fogadta harmadik Károly királyt, amikor autója kigördült a Buckingham palotából. A jármű a Westminsterbe indult, hogy megtartsa első királyi beszédét a képviselők és a lordok előtt. Az elmúlt napok visszafogott ünneplése után kifejezetten különleges volt, hogy az emberek hangot adtak érzelmeiknek. Annyira szürreális helyzet, mert elveszítettük ő felségét, a királynőt. Ugyanakkor látni az új királyunkat arra ösztönöz, hogy ünnepeljünk. Jót tesz a lelkünknek az elmúlt napok után, mondta egy ír férfi, aki csak azért utazott Londonba, hogy részese lehessen az eseményeknek. Megszólaltak a fanfárok, amikor harmadik Károly és Camilla királyné belépett a Westminsterbe, a parlament legrégebbi épület részébe, majd elfoglalták a trónt. Az uralkodó beszédében ígéretet tett az alkotmányos kormányzás elvének tiszteletben tartására. Még nagyon fiatalon édesanyám megfogadta, hogy szolgálja hazáját és népét, és fenntartja az alkotmányos kormányzás értékes elveit, amelyek fontos helyet foglalnak el nemzetünk életében. Ezt a fogadalmat felülmúlhatatlan odaadással megtartotta. Példát mutatott önzetlen kötelességből, amelyet Isten segedelmével és az önök tanácsaival hűségesen követni fogok, mondta az uralkodó. A beszéd végén a képviselők, lordok és magasrangú tisztviselők elénekelték a brit himnuszt, amelyben immár a God Save the King, Isten óvja a királyt sor szerepelt. Ezután Károly Edinburgh-ba repült, ahol felravatalozták édesanyja, a néhai második Erzsébet királynő földi maradványait. Ezrek várták a királyi párt a városban. Az uralkodó feleségével és három testvérével együtt gyalogosan csatlakozott a gyászmenethez, amely a St. Giles székesegyházhoz ment. Itt ravatalozták fel második Erzsébetet, majd megemlékezést tartottak a tiszteletére. A Westminster bejelentette, hogy egy perces néma főhajtással tisztelegnek a királynő előtt az apátságban vasárnap este 8 órakor, egy nappal a temetési szertartás előtt. És ahogy már mondtuk, a híradó mellett a bal oldalon kis képen is láthatják, jelenleg is zajlik második Erzsébet királynő ravatalozása a skót St. Giles katedrálisban. Most a budapesti Corvinus Egyetem docensét, Gálik Zoltánt kapcsoljuk. Jó napot, Zoltán! Jól látható, hogy reggel óta rengetegen róják le a tiszteletüket második Erzsébet királyné koporsójánál. Meddig és kik látogathatják a katedrálist? Ugye ez egy hosszú 4 napos gyász, ez azt jelenti, hogy most kezdődik, és egészen hétfőig, amíg az állami temetési ünnepségek el nem kezdődnek, fog tartani. Nagyon pontosan egyébként meghatározták, látjuk, hogy mennyire ki van számolva minden, egészen pontosan 10 óra 44 perckor kezdődnek majd hétfőn az állami ünnepségek, tehát addig lehet látogatni a felravatalozott királynőnek az emlékhelyét, és ugye ez az egyik leghíresebb és legrégebbi termében a Westminsternek, a Westminster Hallban található, ahol egyébként utoljára édesanyját ravatalozták föl. Ahogy ön is említette, ugye szeptember 19-én, tehát jövő hétfő lesz a királynőnek a temetése. Hogyan alakul addig a protokoll? Ugye két dolog van, egyrészt maga a gyász az tart, és az egész országban félárbócon vannak a zászlók, nem nyit ki minden üzlet, a sportrendezvényeket törölték, és hát ez valóban a gyásznak az időszaka. Másrészt pedig az átmenetnek az időszaka, hiszen az új király egyre több helyen jelenik meg, és már ezekben a napokban is megpróbálja az ország egységét nem csak jelképesen szimbolizálni, hanem végigjárja Skóciát, Észak-Írországot és Walest, és ott találkozik azokkal a meghatározó politikusokkal, akikkel együtt fog működni majd az elkövetkezendő időszakban. Harmadik Károly király Észak-Írországba is ellátogat. Erről az útról lehetett tudni bármi pontosat?
Hát ahogy Skóciával, ugye azért Észak-Írországgal is ugye elég sok probléma van mostanában a brit egység kérdésében, hiszen mint Skócia, mint pedig Észak-Írország a Brexit után, és hát az elmúlt időben egyébként is a függetlenség pártolók szempontjából egyre határozottabban erre az útra terelődik. És hát itt ugye nagyon fontos lesz, hogy Károly folytassa azt a szerepet, amit édesanyja betöltött, hiszen mind Skóciában, mind Észak-Írországban nagyon nagy tisztelettel emlékeznek meg a királynőről, és hát Észak-Írország, ugye tudjuk, a hosszú ideig tartó ellenségeskedés miatt, amiben egyébként ugye 1979-ben a királyi család egyik tagját is merényletben megölték, viszont a 90-es években pont II. Erzsébet volt az, aki nyitott Írország irányába, sőt még fejet is hajtott 2011-ben az Írország és Észak-Írország áldozatoknak az emlékére, tehát volt egy olyan nagyon fontos gesztus, ezt majd Károlynak kell most átvennie, és ezt a bizalmat kiharcolnia, hogy az unió az egyben maradhasson. Gálik Zoltánnak köszönjük szépen, hogy a rendelkezésünkre állt. Nincs magángép sem, helikopter, csak közös busz a Westminsterbe, erről ír a Politico hivatalos dokumentumokra hivatkozva. London arra kérte az Erzsébet királynő temetésére készülő országokat, hogy a szűkös hely miatt csak egy hivatalos szemét és párját regisztrálják a szertartásra. Az érkezők magánrepülőgépet, helikoptert és személyautót sem használhatnak a városban. A tervek szerint mindenkit közös autóbusszal visznek a szertartás helyszínére. A zsúfoltság miatt az állami vezetők 3 percet kapnak, hogy lerólják tiszteletüket a királynő ravatalánál. Hazánk képviseletében Novák Katalin államfő vesz részt a szertartáson. Itthon módosította a terhesség megszakítás szabályait a belügyminiszter, a magzati szívhang meghallgatásához köti az abortusz végrehajtását. A magyar közlönyben megjelent miniszteri rendelet értelmében ezt szülész nőgyógyász szakorvos által kiállított lelettel kell igazolni. A híre Duró Dóra úgy reagált, az esély az életre. Hosszú évek küzdelme után végre megvalósult, hogy tényleg minden magzatot a fogantatástól kezdve védjenek. Az új rendelet szeptember 15-én lép hatályba. Jobboldalinak, mérsékeltnek és liberálisnak vallják magukat az első szavazók. Inkább jobboldaléként határozzák meg magukat a 18-21 éves fiatalok. Derült ki az Ifjúságkutató Intézet és a Társadalomkutató Kft. Friss kutatásából. A konzervatív liberális tengelyen fordítottak az arányok. 26% inkább konzervatívnak, míg 31% inkább liberálisnak vallja magát. A mérsékeltek pedig kiugró arányban 3-szor annyian vannak, mint a magukat inkább radikálisként azonosítók. Az Orbán kormány családpolitikáját bírálta legutóbbi Facebookos kirohanásában Gyurcsány Ferenc. Azt írta, régen született olyan kevés gyermek Magyarországon, mint ezekben az években. A Magyar Nemzet szerint ez csúsztatás, hiszen a születések számának alakulásában a korábbi baloldali kormányok megszorító intézkedéseinek is jelentős szerepük van. Az elmúlt 12 év politikájának, a családoknak járó anyagi támogatásoknak és az erkölcsi megbecsülésnek köszönhetően most sokkal nagyobb a gyermekvállalási kedv. Így a termékenységi ráta is 1,23%-ról 1,59%-ra emelkedett. Értelmezhetetlen tétel került elő Gyurcsány Ferenc idei vagyonnyilatkozatából. Több mint 446 millió forintot tüntetett fel követelésként lakásvásárlás foglaló és előleg jogcímen. Egyelőre nem tudni, hogy a DK elnöke melyik ingatlanjától válna meg. A lakásügylet azért is rejtélyes, mert az előlegként letett összeg hónapról hónapra jelentősen növekszik. Nagy Ervin a 21. századi intézet vezető elemzője van a vonalban. Jó napot kívánok, üdvözlöm! Gyurcsány Ferenc 2020-ban erre a tétele még 225 millió forintot, egy évvel később 348 millió forintot, idén pedig már 446 millió forintot tüntetett fel. Mi állhat az évről évre növekvő 100 milliók mögött? Jó napot kívánok, köszöntöm a nézőket. Ebben az esetben talán a klasszikussá vált szocialista szálújgét nyugodt szívvel megfordíthatjuk. Ebben az esetben most nem elég tisztességesnek látszani, hanem annak is kell lenni. Gyurcsány Ferenc ugyanis a törvényi kötelességnek megfelelően
átlátható módon közzétette a vagyonnyilatkozatát, ám az abban szereplő adatsorok, illetve a számok nem stimmelnek, pontosabban komoly gyanúra adnak okot. A vagyonnyilatkozat szerint ugyanis folyamatosan évről évre növekedő ingatlan eladásból származó előleg olvasható ki, ami most már lassan 500 millió forintra emelkedett. Ha az eddigi vagyonnyilatkozatait nézzük, akkor elmondhatjuk, hogy Gyurcsány Ferencnek két ingatlanban volt tulajdonrésze, az egyik egy pápai lakás, a másik pedig a Köcsei nyaralója. A szakértők szerint, akik a sajtóban is megszólaltak ebben az ügyben, egyik sem képvisel akkora értéket, hogy azt gondoljuk, hogy ezekből származna ez az összeg. Tehát nem ismerjük a forrását ennek a vagyonnyilatkozatban szereplő elég magas számnak. Tehát összességében elmondható az, hogy komoly kérdéseket, súlyos gyanúkat vet fel a vagyonnyilatkozat, ami további magyarázatra szorul, ami Gyurcsány Ferencnek, ha ténylegesen tisztességesnek akar látszani, és annak is akar lenni, akkor rövid időn belül meg kell válaszolnia. Ugye az összeg alapján jelentős értékű lakásról lehet szó, ahogy említette a volt szocialista miniszterelnöknek, ugye a vagyonnyilatkozata szerint csupán egy pápai 50 négyzetméteres társasháza van, társasházi lakása van, illetve fele részben tulajdonol egy 260 négyzetméteres Köcsei családi házat is. Mire lehet erről következtetni? Hogy nem tudjuk pontosan, hogy honnan származik ez az összeg. Tehát amikor egy politikus a vagyonnyilatkozatát közzéteszi a törvénynek megfelelően, akkor nagyon fontos az, hogy emögött olyan valóságos, valóságban is meglévő adatok legyenek, amelyek átláthatóak és bizonyíthatóak. Ebben az esetben ez nem látszik, ez pedig komoly gyanúkat vet fel. Mondhatni azt is, hogy a választási vereség óta Gyurcsány Ferencnek kétféle mondani valója van. Az egyik az a riogatás, az, hogy folyamatosan álhírekedj át és megpróbálja bizonytalanságot erősíteni. A másik pedig egy tisztességes, morális alapon való számonkérése a kormánynak, illetve a kormányzó pártoknak. Itt viszont van egy visszás, ezáltal hitelességet felvető kérdés, hogy pontosan az ő esetében látszódik a tisztességnek a megkérdőjelezhetősége, aki ezeket a nyilatkozatokat teszi. Hozzáteszem, ez az egész baloldalra jellemző, és ez az ügy is, mivel Gyurcsány Ferenc a baloldalnak az egyik vezetője, könnyen nem csak Gyurcsány Ferencre és a demokratikus koalícióra, hanem az egész baloldalra is ráikebb. Ha nem tudja tisztába tenni azt, hogy a gyanús számsorok mögött valójában mi szerepel, akkor ez az ügy húzódni fog, ez az ügy egy olyan botránysorozatnak az első nyitánya most, amit látunk, amely nagyban meg fogja határozni a baloldal mozgását, és rontani fogja Gyurcsány Ferenc és a demokratikus koalíció hitelességét. Nagy Ervinnek köszönjük szépen, hogy itt voltanunk élőben. Semmilyen Zsolt készíti elő a 2023-as pápa látogatást. A Magyar Közlönyben jelent meg az a kormányhatározat, amelyben feladattal megbízott kormányzati felelősének nevezik ki a miniszterelnök helyettest. Orbán Viktor döntése nem meglepő, hiszen a nemzetpolitika mellett az egyház ügyekért is Semmilyen Zsolt felel. Ferenc pápa korábban Novák Katalin államfőnek erősítette meg, hogy ismét szeretne Magyarországra látogatni. Híradónk vége, ezért kezdtünk már, is mutatjuk főbb híreinket még egyszer röviden. Lobby. Nem csak a baloldal politikusait, hanem a megmondó embereit is külföldről finanszírozzák, Igulyás Mártont is. Közeleg a tél. Tegyenek az ablakra szőnyeget, gyújtsanak gázégőt, vagy költözzenek lakókocsiba. Ezt javasolják a svédeknek az áramszünet esetére. És aggályok, ha kilép a lokális térből az orosz-ukrán fegyveres konfliktus, könnyen világháború robbanhat ki, jelentette ki Lomnici Zoltán. A híradó után következnek a sporthírek, majd háború Ukrajnában című műsorunk, és ne feledjék, korábbi híreinket visszanézhetik a hirtv.hu per műsorok oldalon. Kollégáim nevében is köszönöm a figyelmüket, az ebédhez jó étvágyat kívánok, minden jót, viszontlátásra! A sporthírek támogatója a MOL. Sporthíreinket látják, köszöntöm Önöket. Bronzérmet nyert Lévai Tamás a kötött fogásúak 82 kg-os súlycsoportjában a belgrádi birkózó világbajnokságon. A honvéd sportolója hátrányból fordított és 3-1-re győzte le az olimpiai harmadik azeri Rafik Huszeinovot.
Bejelentkeztünk az olimpiai aranyért, így fogalmazott az Európa-bajnokságról hazatért vízilabda válogatott játékosa Manherz Krisztián. A magyar csapat a házigazda horvátoktól elszenvedett döntőbeli vereség után ezüstérmesként zárt. A hazai rendezésű világbajnokságon elért hetedik hely, valamint a kapitányváltás után kevesen gondolták volna, hogy Varga Zsolt megfiatalított nemzeti csapata a döntőig menet Splitben. Csalódott csak azért lehetünk szerintem, mert elszalasztottunk egy nagyon szép és nagyon jó lehetőséget. Inkább a büszkeség van bennem. Egyébként már a meccs után is azt éreztem, hogy tényleg emelt fővel távozhatunk az uszodából, mert nagyon sok mindent be tudtunk bizonyítani ezen az Európa-bajnokságon. Az Európa-bajnokság legértékesebb játékosa Janszik Szilárd, míg a magyar csapat házi gól királya 17 találattal Manherz Krisztián lett. A magyar válogatottnak mindig az a cél, hogy olimpiai aranyat nyerjen. Mi is most azt tűztük ki magunknak fő célul, de azt gondolom, hogy ezzel még nagyon sok válogatott van így azért Európában jelenleg, hogy meg szeretnék nyerni majd a párizsi aranyérmet, de azt gondolom, hogy ezzel az Európa-bajnoksággal mi is bejelentkeztünk rá. A játékosokra most 2 hét pihenő vár, utána pedig folytatódik a munka, ugyanis kezdődik a klubszezon. 5. alkalommal rendezi meg a Sport és Innováció konferenciát a Magyar Testnevelési és Sporttudományi Egyetem, valamint a Nemzeti Kézilabda Akadémia. Az eseményen előadást tart a háromszoros olimpiai bajnok úszó Hosszú Katinka is. A rendezvényre több mint 200-an regisztráltak, a kiállítók száma pedig eléri a 28-at. A konferencia fő célja, hogy bemutassa, hogyan válnak a tehetségek és sportolókká. A korábbi 61-szeres válogatott labdarúgó Dárdai Pál az esemény fontosságáról beszélt. Régen a rántott hústól szaladtunk, meg a babujástól, a maiat nem ehetsz, akkor abba hittünk. Tehát ez egy kicsit pszichológia is, és ebbe az irányba, tehát az a sportoló, aki megérzi, hogy melyik irány neki a jó, miben lehet segíteni, azért jók ezek a konferenciák, egymásnak a tapasztalatot átadják az emberek, az edzők, és a végén a lényeg a sportoló. Tehát ez egy szép dolog, hogy egy ember foglalkozik azzal, hogy a sportoló hogy tudja maximumot kihozni magából. Az 5. Sport és Innováció konferenciát szerdától péntekig tartják Budapesten és Balatonbogláron. Sporthíreink végén köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!